Sziasztok srácok, a mai videóban hogy hívják, kozni fogunk, nem tudom, hogy hívják, na mindegy. És akkor játszani fogunk, hogy hívják, Mívó Friends-el fogunk játszani. Mennyi pénzem is van, elfele. Nem a doboz kell, ja, köszi már egy csomót what the fuck is this? Lehúgyozom, srácok, lehúgyozom. Nem tudtam lehúgyozni, vagy a videóban. Amen, dorime. Semem ki van szúrva, meg kisúrták. Baba! Na, azért. Nekem még elég van izém. De úgy laggolok meg, nem hiszem el. Max srácok, szörnyek vannak közelben, hogy gondolkozzak. Ott vagyok. Ha szörnyek vannak, nem is tudom. Akkor be kell menni, meg kell tudni. Mert én nem tudom, én csak kivágytam. Mindjárt jövök, elmegyek győzni. Na! Andor, én most csinálok videót, hagyjál! Olyan, igen. Kikapcsolom akkor. Jó. A mikrofon. Jó. A mikrofon nem. Léci, ne nyom már ki. Andor. Mi van? Tudom, Andor, te hallasz, de én nem. Oh my god, goodness. Jó van már, mert nem hallok semmit, Andor. De Andor, Amen. Az Atya Úristen és Szentlélek nevében, ámen. Az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében, ámen. Amen. Mi? De mi? Be vagyok laggolva, mint egy ősi fosás. Srácok, ennyi volt a mai videóra. Csöröztök, kapjátok be.